עכשיו זה עובד. Szervusz Miriam, Marika, hogy vagy, drága? Avia mesélt rólad. Nagyon örvendek találkozni veled. Találkoztam Aviával, segített rajtam nagyon. Szeretem nagyon. Már régen nem beszéltem magyarul, elfelejtettem. De Avia mesélte, hogy van neki egy barátnője, hogy beszél magyarul. Marika, mondtam, megpróbálom beszélni egy kicsit magyarul. Elmesélni, miért mentem át a rákkal. És mielőtt találkoztam Aviával, kérdeztek, hogy érzed magadat? Ahogy szoktam mondani, öreg apám, nyugodjon, szarul, de büszkén. Mostan csak büszkén, és örvendek. Remélem, hogy a jövő hónapban, amikor csinálom a tesztet, fogják mondani, hogy átmentem, és elfelejtettem. Kérjed Aviától a telefonomot, örvendeni fogok beszélni veled. Ez az. Szervusz. נקודה. תודה.